Sziasztok! Jelentkezünk innen Budaörsről ismét, a mai segítőm Panna. Ha ez az első videó, amit láttok, akkor engedjétek meg, hogy bemutatkozzam. Szekeres Ákos vagyok, itt viszem a Budaörsi Brazil Jiu-Jitsu Sport Egyesületet. Ezben a videó sorozatban olyan játékokat mutatunk nektek, amivel a küzdősportokat egy kicsit játékosabb formában tudjuk tanítani a gyerekeknek. Hogyha még nem láttátok az előző videókat, akkor ezután majd nézzetek meg azokat is, rengeteg jó játékot és ötletet mutattunk nektek. A mai játék is a földről fog indulni, és ismét szükség lesz hozzá az előző részekben már látott kis ruhadarabokra, vagy övekre. Le fogok feküdni a hátamra. Megint azt fogjuk gyakorolni, hogy alulról, alsó pozícióban hogy tudunk mozogni, hogy tudjuk az ellenfelünket folyamatosan a lábaink felé tartani, és megint egy kicsit erősíteni fogjuk a fogásunkat. Mind a ketten megfogjuk ezt az övet, és az lesz a feladat, hogy ki kell tépni a másik kezéből. Ebben a feladatban én egy picit alul előnyben vagyunk, de azért nem kell feltenni a pannát. Fölteszem a lábaimat ide a könyök hajlatára, és az lesz a feladatom, hogy meg kell próbálnom kitaposnom a kezéből az övet, miközben a panna is ugyanúgy megpróbálja ezt elvenni tőlem. Panna, készen állsz? Mert. Egy nyúl. Elkészültél? A mai első segítőim, Marci és Márton, ők fogják nektek ezt a feladatot bemutatni. Lássuk, Marci feküdj, légy szíves. Fogd meg a két övet. Fontos, hogy ilyenkor beállítsuk a kezdő pozíciót, több helyzetből is lehet indulni. A lábak lehetnek akár a csípőn, lehet az egyik láb a könyökhajlatban, lehet ott mindkettő, attól függ, hogy milyen feladatot akarunk gyakoroltatni. Elkészülni. Rajt. Ez az, 1-0. Ez nem volt nehéz. Vigyázz, kész, rajt. Mozgás, ez az, lapusz ki. Egyre kezd a lábbal. Tapossad, tapossad. Nagyon jó. Nagyon sok haladó mozdulat fog majd ezekből a lábszól a kitekert helyzetekből kialakulni. Jó, cseréljetek. Az ilyen is ehhez hasonló feladatokkal nagyon jól elő tudjuk készíteni majd a különböző, sokkal specifikusabb mozdulatokat, de ez már egy elég sajátságos gyakorlat. Ez az. Körbe, Márci, körbe, körbe mozogni. Szép. Ez az, szép, újra. Az alsó megpróbálja a kezeit, lábait összehangolni, kitaposni a másik kezéből a kis övecskét. Lábak a helyzetbe. Meg. Nagyon jó, ez az. Jó. A második páros, aki be fogja nektek ezt a feladatot mutatni, Hunor és Ábel. Huni, feküdj le, légy szíves a hátadra. Fogd meg ezt a két övet. De is. Nagyon fontos, hogy a lábak jó helyzetbe kerüljenek, általában ide a könyökhajlatba vagy csípőbe dolgozunk. Felkészülni, vigyázz, kész, rá! Ez az. Az alsó folyamatosan kapcsolódik a felsőhez, és szépen kapaszkodik a lábaival és a kezeivel, nem engedi, hogy elvegyük tőle az övet. Nagyon jó. Tapossad, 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 ez az. Nagyon jó. Most ki, úgy. Gyerünk tovább, tovább, mozgass, nőtt ábel, mozgassad. Ez az. Ez egy nagyon nehéz pozíció, a hátunk fekve dolgozni, de ezt is meg kell tanulni. Szép! Csere! Vigyázz! Kész! Rajt! Ez az. Ez az. Lábak végig kontakt. Nagyon jó. Ez az. Szép fagyúra. Remélem, hogy tetszett a mai rész is. Azt gyakoroltuk, hogy alulról, hogy kell mozogni, hogy kell a lábainkat és a kezeinket összehangolni, hogy a későbben majd mindenféle úgynevezett guard pozíciókkal tudjunk különféle versenyeken dolgozni. Edzetek, találkozunk legközelebb, addig is, sziasztok!